A versenyzési lehetőség biztosítása, az utánpótlás nevelés és a kickbox népszerűsítése érdekében kötött együttműködési megállapodást a Paco House Warriors SL Sopron és a Box Team Vienna Egyesület. A partnerszerződés célja, hogy a két ország versenyzői megismerjék egymás tapasztalatait. Gőzerővel zajlanak az edzések a Paco House Warriors SL Sopron termében. Bugyik György vezetőedző, amatőr és profi Európa-bajnok, emellett 17-szeres magyar bajnok és 3-szoros világkupa győztes. A foglalkozások során a szakember a világversenyeken szerzett tapasztalatait is igyekszik átadni a sportolóknak. Az egyesület az óvodásoktól a felnőttekig minden korosztály számára szervez foglalkozásokat. Vannak nálunk gyerekedzések, serdülő junior, kadét és felnőtt gyerekekkel foglalkozunk. Hát vannak ugye óvodások mindenféleképpen. Szeretnénk ezt az utat is így elindítani, hogy egy teljesen gyerekedzést csinálni, ebbe az 1 órába beleférne, amíg azok a kis picik megtanulják ezt a csodálatos mozgást, és ugye a későbbiekben úgyhogy megmaradnak, mert ugye nem nagyon szoktak, általában ennek a 10 gyerekből 2-3 marad. Nagyon-nagyon szeretnénk továbbvinni őket és versenyeztetni. A Sopronban újonnan alakult Paco House Warriors Kickbox Egyesület partnerségi megállapodást írt alá csütörtökön a bécsi székhelyű Box Team Viennával. Az együttműködés célja, hogy az egyesület tagjai ne csak a saját környezetükben, hanem idegen telepen is edzhessenek, tanulhassanak, így készülve a versenyekre. Nyár elején fogalmazódott meg bennünk, hogy a magasabb minőségi munka eléréséhez új egyesületet kell csinálnunk. Ebbe partnerszerződést kötöttünk a Box Team Vilnával. Célunk volna ezzel a partnerműködéssel, hogy együtt egymás segítve eljárhassunk egymáshoz egy edzésre, versenyfelkészülésre. Célunk a WAKO, a világ legerősebb szervezeténél való versenyzés, utánpótlás nevelés és minél több gyereket, felnőttet megmozgatni ezáltal a kickbox sport által. A partnerségi megállapodás a versenyekre való felkészülésben rendkívül hasznos, hiszen ennek köszönhetően több ember technikáját és mozgását is megismerhetik a sportolók. 2028-ban a Los Angeles-i olimpián a kickbox is bemutatkozó sportág lesz, ami szintén vonzóvá teheti ezt a sportot.